most megint néztem. Hogy rendőrségi telephelyen parkolhat a gépjármű, illetve rendőrségi rendezvényeken megjelenik, mint az egykori kort visszaidézendő, de természetesen ezek az autók már nem alkalmasak. Ezen kívül még vannak ilyen lelkes rendőrök, akik így a régi idők hangulatát is felidézik, akár egy autóval? Így van, én ezen kívül még Fennébe! Nem tudom, nem sikerült. Segítsek? Tessék. Nem hagyja, hogy segítsenek. Úgy megfúszítja olyankor a kezét. a másik pedig a szombathelyi Még a szomattartóba bepillantunk, Mi a helyzet? Mi a helyzet? Maci Laci. Kapd be az ujjadat. Kapd be. és van egy helyszínelő fényképezőgép is, ilyen még szerintem anyáméknak is volt. a Smena típusú Smena. fényképezőgép. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, és gratulálok. És itt mondom, azt összetörök, azt eltudom.